Sziasztok! A tőlem szokatlan módon ezúttal egy magyar nyelvű videóval jelentkezek angol felirattal. A talán meglepő fordulat oka, hogy megkeresett a BenQ, a neves monitorgyártó cég, hogy szeretné kipróbálni az egyik 4K-s budget monitorjukat. Olcsó 4K-s monitor? Na, hogy érdekelt. Pláne mivel alapból évek óta használom a monitorjaikat, de legfőképpen mivel semmilyen formában nem kötötték meg a kezemet, így a valós tapasztalataimat tudom megosztani veletek. A teljes körű tájékoztatás kedvéért azonban előre jelezném, hogy a cég a monitort számomra ingyenesen biztosította. Mint azt valószínűleg a legtöbben tudjátok, nem vagyok profi hardware tesztelő. Így az ezután elhangzottak inkább az én személyes véleményemet tükrözik egy olyan valakitől, aki videójátékokból és videóvágásból él. Szóval, a monitor, amit az elmúlt körülbelül egy hónap során teszteltem, a BenQ EL2870U kódnévre hallgat, és jelenleg az egyik legolcsóbb 4K-s monitor a piacon, egy körülbelül 105 000 forintos árral. Persze ez az összeg sokunk számára nem éppen kevés, de a 4K-s monitorok jellemzően egy jóval magasabb árkategóriáról indulnak. Amit kapunk ezért a pénzért, az egy 28 incses, 16:9-es képarányú monitor 3840x2160-as maximális felbontással. Én alapból 1440-es felbontásban játszok, így ez volt az első igazi 4K-s tapasztalatom PC-s játékokkal, és a felbontásbeli különbség őszintén szólva meglepően lenyűgözött. A monitor képernyője maga egy TN panel, 1 millisekundum válaszidővel, 300 nit fényerővel, 60 Hz képfrissítéssel és beépített FreeSync funkcióval. Őszintén megmondom, egy kicsit tartottam a TN paneltől, mert eddig mindig IPS monitorokat használtam, amelyek jellemzően nagyobb betekintési szöggel és élénkebb színekkel rendelkeznek, egy magasabb áron természetesen. Szerencsére kellemesen csalódtam, és TN panelünk betekintési szöge abszolút kényelmes volt, ameddig az asztalnál ültem a monitor előtt, és a retteget színtorzulás csak akkor vált láthatóvá, amikor fel alá sétáltam a szobában. Az 1 millisekundumos válaszidő remek volt, ez olyasmi, amit az IPS monitorok még mindig nem tudnak nyújtani, és a 60 Hz-es frissítéssel sem volt gondom. Na persze, ha 60 FPS fölött akartok 4K-ban játszani, akkor a monitornál is ennél jóval mélyebbre kell majd nyúlni a pénztárcátokban. Számomra a másik sarkalatos pont a színek minősége volt, ahol a monitornak szintén vannak bizonyos hiányosságai a TN panel miatt. Szerencsére ezeket jó részben sikerült orvosolni egy beépített HDR funkcióval, mely alapból nem jellemző erre az árkategóriára. A nagy dinamika tartomány, vagyis a HDR jellemzően az IPS panelek számára elérhető technológia, mely jelentős előnyt biztosít számukra a színtartomány megjelenítésében. Az EL2870U monitor esetében azonban egyetlen gombnyomással aktiválhatjuk a HDR funkciót, ezzel jelentősen megnövelve a képernyőn megjelenített színtartományt. Egy újabb gombnyomással pedig még tovább fokozhatjuk kedvenc játékunk kinézetét, így aktiválhatjuk ugyanis a Brightness Intelligence Plus rendszert, mely a monitor alján található szenzor segítségével automatikusan optimalizálja a megjelenített színeket és a fényerőt összhangban a monitor környezetével. Gyorsan be is mutatnám ezek működését közben két kedvencemmel, a World of Tanks, illetve a Deus Ex Mankind Divided játékokkal.
Összességében tehát úgy jellemezném a monitor teljesítményét, hogy bár nem éri el egy IPS panel által nyújtott HDR minőségét, az összhatás határozottan jobb egy átlagos TN panelhez képest. Amennyiben a monitort képszerkesztéshez vagy videóvágáshoz vennétek, úgy én egy magasabb árkategóriát javasolnék. Amennyiben azonban hétköznapi használatra és játékokhoz használnátok, nos, az előbb pontosan láthattátok, hogy mire képes a monitor egy relatíve alacsony árért cserébe. Ami engem azonban igazán meglepett, az a beépített szemvédelmi technológiák hatékonysága volt. Már említettem a BI Plus rendszert, amely nem csak javítja a kedvenc játékaink kinézetét, de nem mellesleg a szemet is jóval kevésbé terheli. Ehhez jön hozzá az egyébként könnyen kezelhető menüből aktiválható, alacsony kék fénykibocsátó technológia, mely többféle üzemmóddal rendelkezik és amely kiszűri a szemet fárasztó és irritáló kékfényt. Végül pedig a villódzásmentes technológia, mely a konstans, egyenletes fényforrásnak hála pihenteti a szemet, ami olyasmi, amire sokan nem is gondolnak. Én általában egy jó 10-14 órát töltök monitor előtt nap mint nap, és a fene vigye el, igencsak látványos volt a különbség ennek a triónak köszönhetően. A nap végére általában a szemeim gyakran fáradtak és irritáltak, ez az érzés azonban a monitorteszt alatt jelentősen csökkent. Ha te is egy monitor képernyőjét bámulod egész nap, én mindenképpen javasolnám, hogy nézz utána ezeknek a megoldásoknak. A szemeid megköszönik majd neked a gondoskodást, azt garantálom. Végül említenék még pár extrát, amivel a monitor rendelkezik. Beépített hangszórók, egy HDMI port, egy DisplayPort és egy direkt fülhallgató bemenet. A monitor beüzemelése is gyerekjáték volt. A hozzájáró talp ugyan műanyag, de elég robosztus és stabil, és mindössze 2 kattintással összeszerelhető. Az állványon a monitor előre és hátra dönthető, oldalirányba azonban nem, és sajnos a magassága sem állítható, amely tipikus budget monitor probléma. A képernyő középpontja alapból körülbelül 30 cm magasra van az asztallaptól. Szükség esetén egy másik kompatibilis állványra, vagy akár a falra is felszerelhető. Nos, ez volt tehát a BenQ EL2870U. Egy szolid, bevezető kategóriás 4K monitor, jobb teljesítménnyel, mint az átlagos TN panelek a kategóriájában. Remélem hasznosnak találtátok ezt a kis videót, írjátok meg mindenképpen a kommentekben, hogy mit gondoltok róla, vagy esetleg, hogy van-e ezzel a monitorral saját tapasztalatotok is. Köszönöm, hogy végignéztetek, és hamarosan újra találkozunk a képernyőn.